Igazi kenus dinasztiából származik Oldershaw. 7-esen a francia Gubel, neki is van világbajnoki ezüstérme már ebben a számban. A 8-ason az orosz Stokalov, a 9-esen pedig a kínai Huang. Gyerünk Attila! Egy kisebb betegség nehezítette a felkészülését. Azt mondta a múlt hét elején, abban a pillanatban az is elég nagy feladatnak tűnik, hogy meggyógyuljon. De amit az elő- és középfutamban mutatott, az alapján úgy tűnik, hogy az egészségével nincs gond, mert a mozgása és a magabiztossága is igen-igen sokat ígérő volt. Pekingben úgy nyerte meg Vajda az olimpiát, hogy 4 egyforma 250 méter teljesített. Most is valami hasonló lenne a cél. Nem szabad, hogy megtévessze azt, ha esetleg Menkov megint őrülten bekezd, ahogy szokott. Márpedig láthatjuk, hogy Menkov bekezd. Nagyjából 4 egyenletes, 57 másodperces, 250 métert kellene hoznia Vajda Attilának. Számára az az optimális pálya. Több mint egy hajóval vezet Menkov, és 1 percen túl Vajda Attila. De ezzel pillanatnyilag még nincs semmi gond. Nézem, hogy mi újság a széllel. Vajdának ugye a szembeszél kedvez, vagy a teljes szélcsend. Ezt mondjuk, hogy most egy picit szembeszél. Kál a 3. helyen. És fönn a 2-esen a fehér orosz Zsukovszki is nagyon szaporázza. Kál 2004-ben olimpiai bajnok volt, Pekingben pedig ő jött be másodiknak Vajda Attila mögött. A legutóbbi 2 világbajnokságon viszont Kál már nem tudott felférni a dobogóra. Menkov, Vajda, Kál a sorrend az első 3 helyen. Kérdés, hogy Menkov megszerzett előnye meddig tart ki? Általában vele kapcsolatban mindig ez a kérdés. Pekingben nem tartott ki, emlékezhetünk rá. Dartmouthban és Poznányban az utolsó 2 világbajnokságon viszont igen. 2-0-3-on túl Vajda még mindig a 2. helyen, Kál a 3., Zsukovszki a 4., Stokalov az 5. helyen pillanatnyilag. A papírforma egyértelműen azt ígérte, hogy a Menkov-Vajda 2-sből kell, hogy kikerüljön az aranyérmes, azzal együtt, hogy hemzsegnek a klasszisok ebben a döntőmezőnyben természetesen. Attila az elmúlt hetekben külön iramedzéseken is részt vett Ruszkai Krisztián segítségével, hiszen 1000 méteren az egyenletes iram az szó szerint aranyat érhet. Hogyha a kenus tudja, hogy mi az a plafon, amivel még nem veszélyezteti az oxigén egyensúlyos állapotot. 2006-ban itt Szegeden bronzérmes volt Attila a világbajnokságon egy borzasztó csúnya lábsérülés után, amikor sokáig azt se lehetett tudni, hogy egyáltalán indulhat-e és rajthoz állhat-e. Végül is rajthoz állt, és frenetikus hajrával bejött a dobogóra. Menkov előnye egyre fogy. Vajda Attila 250 méterrel a cél előtt megindítja a hajóját. Most már alig több mint fél másodperc Menkov vezetése Vajdával szemben. Zsukovszki feljött a 3. helyre, megelőzte Kált, és Oldershaw az 5. Most kell az erő a közönségtől. Vajda Attila azt mondta, hogy egy ilyen 1000 méteres versenyen, a szegedi rendezésű versenyeken 50% ő és 50% a közönség. Menkov elfárad. Most már Vajda Attila az első. Kál a 2. helyen, és még az is lehet, hogy Menkov a dobogóra sem tud majd fölállni. De lehet, hogy Menkovban maradt még némi tartalék. Attilában biztos, hogy maradt tartalék, és úgy tűnik, hogy Kál is nagyon-nagyon friss az utolsó 100 méterre. Vajda Attila az első, de csak centiméterekkel vezet a 2004-es olimpiai bajnok David Kál előtt. Gyerünk Attila, rá kell tenni még 2-3 lapáttal. Vajda Attila az első, Vajda Attila az első, és még növelni is tudja az előnyét, amely most már egy hajóhoz. Vajda Attila világbajnok! David Kál a 2., és Menkov a bronzérmes. Elképesztően nagyot versenyzett. Nem ült föl Menkovnak, és nem esett pánikba attól, hogy Menkov megint elment több mint egy hajóhosszal. Hő a betyárját! A 2007-es világbajnoki arany, az olimpiai bajnoki cím után itt egy újabb VB elsőség.
Tavaly is nagyon nagyot ment a végén Vajda, de akkor Menkov 2/10 meg tudott őrizni az előnyéből. És akkor Attila ezüstérmes lett. Tessék nézni! Egy hajó. Kál Menkov, a kettesen Zsukovszki jött be a 4. helyre. Zseniális!